Okay, this is our introduction to a place called Mintia, just on the outskirts of Deva. It's largely comprised of Roma people, and I'm trying to think of a way that we can help to make their living conditions a little bit better. Szervusztok, köszönhettek, ez csak lefilmezek benneteket. Itt van, hogy is hívnak a nagymamát? Hogy hívják? Hogy hívnak téged, nagymama? Igen, mert Mária. Igen, és itt vannak a gyerekek, ezek itt van a Andriska, bemutassuk Andriskát. Andriska tanti, Erzsike, Annácska, jaj, de szép, gyönyörű, tiszták lettetek? Valamennyire? Legalább az Andrisnak van egy kis blues rajta. És akkor itt van, hogy is hívnak téged? Mindig elfelejtem a nevedet. Elisabetta. Elizabetta és a kislányod? Denis, Isabella. És Isabella, és a Dénes. És akkor mostan visszatérek angol nyelvre, mert ezt csak így lefilmezem, hogy lássuk, hogy környékit, hogy akkor majd a többi ismerősöknek otthon. Tudja, miért jöttem, ha maga menjen vissza Igen, sok mindenért. Elviszi engem is Dévára? Igen, csak ezt most... Na jó, akkor menjek, hogy kiveszek valamire ilyen, jó? Oké, csak igen. Kérlek szépen, Kati néni. Jaj, olyan 10 percet a nőlőcék itthon vannak. Mindjárt vagy még ül egy kicsit? 10-15 percet ülök, igen, csak be akarok menni majd ide a nőlőcékhoz. Nőlőc elment vegyszerre, hogy tegyen valami papírok. Már megint papíroznak, igen. És a Zsuzsika merre van? Nem tudom. Igen, és a Zsuzsika merre van. So this is Zsuzsika, tudjál be Zsuzsi? situation here, which is egész éjjel nem aludtam, Kati néni. not Úgy fáj a fogam, meghalok. Na akkor jó, menjek, beszélgettünk, jó, csak most együttyel jöttem máma, hogy mondtam Zsuzsinak, a gyerekeket elviszem egy kicsit. So it's a beautiful area, but this is almost like a rubbish dump, and I'm trying to work out whether we can actually assist in, it would be a very long-term project to try and make these living conditions a little more humane. They get very little assistance from the government, so they're very dependent on simply day-to-day survival. So I'll finish here until we go into the little house that we actually helped upgrade last year. We'll be back.